Na szevasztok! Ez itt bemutatom tesómat, Pistikét. Tud róla, hogy videózok. Nagyban nézi a Budapest buziságot. Direkt nem néz, de Pistike. Pisti vagy te? Én vagyok a Pisti, te nyomorákos állat. Nézd meg, még a Kemi is megijed a faszba. Kemi! Nézd meg ott azt a nyomorákosat. Nagyon jó vagy. Jóban, rosszban, mi? Az nem is az a tévé megy. Barátok közt. Azok nem leszünk. Bakker ott a kuka. Ott meg az a buzi sellő, vagy mi a rák. Sellő! De ez a barátok közt. És? Ez a barátok közt. Hát és szarok én arra, hogy ez a barátok közt. Amúgy meg eléggé nyomorákos, csak már előre szólok, hogy egy iPhone nem tud letölteni egy játékot. Szóval nem tud belépni az App Store-ba. De mindegy. Na, sziasztok!